Na hát, sziasztok! Üdvözlök mindenkit, itt egy újabb videó. Egy igazi stíl klón. Kínai fűkaszáról beszélünk, ugye? No name. De nincs rajta név, sehol. De van. Valami gazolin csaisav 5200, tehát no name. Magyarul mondva. Ugye már kezdtem szétszedni, és ugye akkor jutott eszembe, csak kéne róla egy videó. Szóval akkor lesz róla egy videó. Megcsinálás, megkérdez egyik kedves nagyon barátom, egy kedves barátom kért meg rá, hogy nézzünk rá egy pillantást. Ugye leszedjük a lentkereket. A tömített az biztos, hogy kell rá. Illetve van rajta ez a papír szűrős, ugye ez a fémrészű felfogató, ez a gumi. Igen. De nekem egy nagyobb baja nincsen neki. Csak teszek rá egy olyat ugye takarítás után, ami elebből tömítés, ugye erre nem kell rá, mert ez alapból tömít. Hát ez karburátorral is gond van, valami ilyen nevezetű hülyeség. Szivatópumpa nélküli. Ugye meg ugye itt van pár alkatrész, tehát rendes, mint egy stílklón, igen. Itt sincs rajta semmi, csak a láncolajzó lenne rajta, a gumibakok szét vannak szakadva, mint láthatjátok. Erre végig, szóval lekapjuk gyors a berántót, utána a lentkereket is leszedjük, mert muszáj. Ugye ez már rábbiak csinálva volt, hogy ugye mit keres benne itt egy csillagfejű csavar, mikor a kínai csak Inbuts vagy Torx fejűt gyárt. Könnyített berántós elvileg. Minden igaz, ugye, van ilyen nekünk ilyen kis kezdarabunk. Szóval ki van szakadva. A gumidarab, a gumibakó. A képfogót ma levettem. Nem vész, nincsen vészes dolog a történetbe. Teszünk rá fémlapátosat szerintem, mert ez le fog hamar törni. Szóval lekapjuk ezt, és találkozunk. Na, szóval leszettem, meg ezt a darabot is, és meg volt ma sanyargatva. Úgy látom, hogy a szimmeringeknek nincsen baja, ezért visszajelzzük a másik lentkereket. Én nem foglalkoztam most vele, műanyag szar, letörték darabok. Nem majd, mert nekem ilyenek vannak. Igen, itt is egy alany, ugye, fém az egész. Takarítás kell csak rá. Ez megy rá, ugye? Mert ha már itt vagyunk, mielőtt felteszem, hogy kicserélem a bakot, mind a kettőt, ami van itt, ez a kettő bakot már kicserélem, illetve utána visszarakom ezeket. A visszaszerelésről csak annyi szeretnék szót szólni, hogy odafigyelek, aztán átfújatom szerintem kis kompresszorral, beállítok neki egy megfelelő hízogot, Jobszika, én ugye amikor néztem, ugye a videót felvettem, azért itt nem volt benne a legtökéletesebbek, gumicsövek állapotáról szerintem rendben vannak. Szóval egyelőre ennyi, aztán jövök a további részletekkel. Na, végül is felkerült rá ez a lemez. Utána kiszedem ezt a kettőt, ugye csillagcsavarhúzós. Ezeket így úgy aránylag könnyű kiszedni. Csak egy csavar fogja az egészet. Tehát elrövidíti magyarul, csak ugye ez nagyon fontos. Ne lógjon. Viszont ilyet nem láttam nagyon a mucsűrön. Le van szakadva az egész tartója. Ugyanakkor talán is, hogy miért ilyen, de hát kiderült, láthatjuk. Szóval ezek vannak benne. Egyébként ezeket a kínai gépeket szétszedünk 2-3 darabokra. Ezt ígérem, hogy akkor vissza tudjátok rá, de utána már rájöttek a technikákra benne, mert én is úgy tanultam meg. Ugye nekem van a fűkaszál, fűítni. Ugye ez a Buffalo, amiről készült nekem videóm is, a Mazer baja volt neki. De henger az már harmadik rajta. Valami nagyon megdarált, aztán kiderült, hogy a csapágygolyók szétmarták ki a fészkét, megmarták, és utána azok izétek bele. És ezt egy szezon alatt. Jó, mondjuk nem az, hogy sokat ment a gép, de pár négyzetméter van már a gépbe. Csavarok ugye kijöttek. Gyakorlatilag utána ezt fogom, azt innen kiszedem. Erről ennyit erről a
kiszedésről, tehát fogom, így benyúlok csavarhúzóval valahogy így, megpróbálom ki. Elzsigorult. Ennyi utána kiszedjük mindjárt a másikat is. Ha van már, tudtam. Ez is el volt szagadva. Csak hogy lesz itthon, azt már nem tudom. A gumibakok nullák. Gumibak, ugye ezt a fészket mindig ki kell takarítani, szépen feküdjön bele. Itt is ugye ki kell takarítani. Erre nem foglalkozok vele, mert tulajdonosan nagyon anyag, de egyébként ez így volt elszakadva. Ez nem most készült, elítettek. Na, szóval ez, ez a gumi, igen, darab. Szóval ez, szerintem itt is totál kár. Csak benyomod. Tehát benyomtam, csak is ki lehet venni. Talán egyből itt van, hogy kell. Úgy egyébként nagyon jó látni, hogy szerintem szüksége van rá, szükségre szorul. Tehát komplett gumidarabok kellnek hozzá. Én úgy szoktam csinálni, hogy én nem szoktam szórakozni ilyen ultrahangos mosóval, meg nincs is, mert tehát nem is kell hozzá. Hogyha az el van dugó ebből a kis notokból úgy szedett ki a piszkot, a dzsuvát. Tehát erre kell egy nem szivatópumpás karburátor, kell rá egy tömítészet. Ugye a 1, 2, 3, 4, ugye mert még ott is van, az a 5-6 darab, 5-6 darab az a gumitartóbak kell hozzá. Gyakorlatilag üzemképes gép. Akkor nem tudom szedem be, tovább boncolom a gépet, mert még szerintem van jelensége hibának. Én úgy gondolom, hogy van. Tehát akkor itt ez az összeépítés, ez a rész megállt, itt is. Takarítást azt fog kapni, tehát le fogom venni ezt. Tehát körbe lesz takarítva, pucolva minden, egyéb rajta. Tehát, és úgy lesz összeépítve, hogy ne kelljen többször szétszedni senkinek. Tehát magyarul minőségi darabokból lesz. Csapágyat is lehetne belecserélni, kolyócsapágyra meg nem tudom mi az a nagyon jó márkájú Simmering. Viton Simmeringre lehetne cserélni, de hát minek? Nem dzsuvás. Tehát nem dzsuvás az egész. Emitt tollat majd megmutatom. Egyelőre kipucolom, leveszem a tankot. Ugye láncteknit, meg tovább boncolom, és utána majd jövök a részletekkel továbbra is. Nem rossz állapotban van egyébként, olajszivattyút nem tudom, hogy jó, majd döntünk bele olajat, de az a baj, kipróbálni nem tudjuk. Tehát most ha megnézhetem, mert egyébként akkor olajosnak kéne ott lennie. Most, hogy van benne olaj, az nem tudom, mert nem néztem még egyébként. Elcserélte az egyik barátom valamire, tehát ez nem az övé volt, csak elcserélte a valamire. Tudom, mi látszik belőle. Mindjárt belenyúlunk. Nem látok valami olajosat, amikor lenne benne olaj. Tehát nincs is, tehát akkor üres. Tehát akkor nem biztos, hogy jó az olajszivattyú. Vagy ha most próbálgatok indítani, nem hiszem, hogy lett neki valami baja. Nem, sőt, szerintem nem lett neki baja. Egy fáradt olaj tökéletes lánckenésre. Azzal nincs senkinek problémája, csak le legyen szűrve, meg jó minőségű olaj. Ha meg jó minőségű volt bennem mindig belöntve, akkor nem lesz az olajszivattyúnkkal semmi baja, illetve a szűrőket mindig pucolni, takarítani. Egyelőre ennyit, tehát boncolunk tovább, aztán jövök a részletekkel. Itt vagyok, srácok. Ugye, leszettem már minden azt a kis gumidarabot. A fogó is lejött. Már csak le kell emelni, tessék. Itt is van egy tankszellőztetővel ellátott gépezetről beszélünk. Mit mondjak még? Takarítás ráfér, mert azért van rajta egy kis genya. Egy gumi, tökéletes stíl utánzat. Ezek is rosszak benne, ennek így ennyire nem kéne most így mozogni a helyzetbe, meg ennek se. Tehát akkor ki lesz cserélve az összes, tehát ez 1, 2, 3, 4, 5 darabról beszélünk, 5 darab kell rá. Az kell rá, tömítészszert, egy karburátor és kész is. Szóval ennyi, meg most kap egy takarítást az egész gép is. Nagyon faszol ezt, tehát az alkatrészek utána lesz szereléssel nem jövök.